Ja. Na, mert 1, 2, izomba, 3, 4, 5, minden levegő, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, gyerünk 15, 16, minden levegő, 17, 18, minden levegő, 19, 20, 21, 22, gyerünk minden levegő, 23, 24, 25, keresztül. Én megkaptam. Megigazítja a lehetőség. Amúgy nem tudom, kurva jó! Most jobban nagy a dimenzióban azért. Babylonban megnyomjuk. Babylonban is csinálják egy ilyen! Így fiú! Áj! Kidobok, mi van buszi? Azt a de kurva jó! Amúgy!